Sziasztok gyerekek! Érdekes álmom volt. Emlékeztetett a jó 10 évvel ezelőtti álmomra, aminek azt a nevet adtam, hogy fájt a szívem értük. Egy hatalmas nagy raktáráruházban dolgoztam, és tudtam, hogy vannak, akik saját zsebre dolgoznak, eltulajdonítanak nagy értékű cikkeket, mert úgy gondolkodtak, hogy hát ekkora hatalmas nagy áruháznál, ilyen írdatlan nagy forgalomnál, az csak egy csepp a tengerben, amit ők ellopnak, és hát ameddig nyereséges az áruház és rentábilis, addig miért is vizsgálódna bárki. Hiszen ugye az áruház közgazdaság tanában ez úgy működik, hogy van az eladott áruk eladási ára, mint bevétel, van az eladott áruk beszerzési ára, és a kettő különbözete az árrés és az eladott árrés mennyisége, az árrés tömeg. És hogyha az árrés tömeg ugye jelentősen meghaladja a működés költségeit, akkor az áruház nyereséges és rentábilis, és általában a kereskedelemnek ez szokott a célja lenni. Na most az ő számításokba sajnos hiba csúszott, mert az áruház tulajdonosa leltárt rovancsot rendelt el. És ők ugye úgy gondolkodtak, hogy ha minél több tételből áll az, amit eltulajdonítanak, annál nagyobb a lebukási lehetőség. Ezért inkább nagyértékű árukat tulajdonítottak el, és hát kisebb tételszámban, mint hogyha ugyanazt az értéket ugye kisebb egyedi értékű árukból hozták volna össze maguknak. És engem is fölrendeltek, bár én ugye a eladó voltam, de fölrendeltek a könyvelésre, hogy segítsek ott a könyvelőknek ebben a hatalmas nagy ellenőrzési munkában. És hát a könyvelésen olyan várakozással teli hangulat volt, hogy na, hát akkor most lesz a leltár, mik lesznek az eredmények, és csak kevesen tudták azt, hogy itt bizony nagy bukások lesznek, és fejek fognak hullani, átvitt értelemben persze, mert az áruház tulajdonos a rendet akar az áruházban, és nem tűri meg mostantól, hogy itt ilyen eltulajdonítások és lopások legyenek. És ugye hiába, hogy esetleg az ár és tömeg az nagy, és meghaladja a működési költségeket, a mai számítógépes időszakban pár gombnyomás lefuttatni azt, hogy cikkszám szerint bizonyos árukból hány darab érkezett be, hány darab került eladásra, mert az eladáskor is rákerül a bizonylatra a cikkszám, akár a számlára, akár a nyugtára, és ugye a kettő különbségének pedig meg kell lenni a raktárban, és ha nincs ott, akkor ott nyilvánvalóan valami huncutság történt, és ugyan maguknak keresték a bajt, akik megtévedtek, és a személyes hasznukat a köz elé helyezték, és nem elégedtek meg a rendes fizetése, hanem többet akartak maguknak. Azért sajnáltam őket, és fájt a szívem értük, mert bizony, hát nem lesz kellemes ezért a büntetést majd elszenvedni nekik. És mivel köztudott, hogy aki maga fedi föl az ő
bűnét vagy cselekedetét, az mindig kisebb büntetésben részesül, mint akit úgy kapnak el. Tehát ugye a rendőrségi szóhasználatban a részletes beismerő vallomás, meg az önfeltárás az mindig ugye jelentős mentő körülmény. Ezért azt javaslom, hogy azt hiszem, hogy nem kell részletezni ennek az egész álomnak a szimbolikáját, hogy akinek van a füle mögött, az bizony most álljon lélekben a tulajdonos elé, a Jóisten elé, és fedje föl magát, és könnyebbítsen a lelkén, mert biztos, hogy jobban jár, ha így cselekszik. Sziasztok, gyerekek! Hello!